Sajnálom, hogy így alakult. Te is ezt tennéd a helyemben. Ne félj, nem fog fájni. 15 perc múlva nem kap elég cukrot a véredből az agyad, és 2-3 órán belül leáll. Szépen el fogsz aludni. De úgysem mész sehova. Van időnk. Halló, szia Benjamin! Mi a helyzet? Rég láttalak. Hello, prof. Nincs dolga estére, ugye jól sejtem? Nincs, már nincs. Miért? A kollátuszról lenne szó. Mi? 17 kulcs, 3468? Micsoda? A kapukód. Ja, igen. Jó, feljövök érted. Jó. Benjamin. Mi tartott ennyi ideig? Föltartott Margit néni? Menjünk. Oké. Merre voltál az utóbbi években? Ahol a legkevesebb időt pazaroltam el. Jól tetted. Ezt majd meglátjuk. Oda. Fejedre vigyázz. Érezd otthon magad. Biztosan biztos. Ez a kollátusz prototípusa. Ez esztelenség. A kollátusznak áthidalhatatlan fizikai korlátai vannak, Benjamin. Agytranszplantáció esetében valóban. Elektromos neuronimpulzus. Aha. A villamos szék már nem divat. De ez a szerkezet az lesz. Feltérképezi az agyi neuronhálózat mintázatát, és újraalkotja azt egy másik agyban. Felülírva azt. Benjamin, te mit csináltál? 476. Mint a római birodalom bukása. Annyi egér, az 238 egérpáros. A csere során vagy mindkét egér túlélte, vagy mindkettő meghalt. De 46 egérpáros túlélte. 192-ből lett sült egér. Vagyis sügér. Ennek a legvalószínűbb oka, hogy az agy struktúrája legalább 95%-ban meg kell egyezzen.
Ellenkező esetben, ha az egyiknek gyengébb, a másiknak erősebb agyi terület, ott kisülés történhet, mielőtt az elektromos neuronimpulzus elérné az emlékek helyét az agy belsejében, a hipokampuszt. Honnan tudod, hogy a másik 46 párosnál sikeres volt a csere? Megkérdeztem őket. Viccelek. Betettem őket egy olyan labirintusba, ahol a testük még nem járt. Olyan időt produkáltak, amire csak olyan egér lenne képes, aki ismeri azt a pályát. És vissza is tudta cserélni az elméket? Igen. A cserére képes agyakat ekvivalens agyaknak hívom. Úgy képzeld el az agyat, mint egy merevlemezt, amit bárhányszor újra lehet írni. Ha valaki másnak az agyát átírják a tiédre, utána az még te leszel, vagy csak egy másolatod, és te, mint lélek, meghalsz? Ezt soha nem tudnánk meg, nem igaz? A másolatod úgyis azt mondaná, hogy te vagy. Miért nem szóltál, hogy a legszebb öltönyömet vegyem föl? Mert az azt jelenteni, hogy nem hiszed 100%-osan, hogy működik a csere. Hinni? Könyörgöm, hogy van neked doktorid? Ezek szerint azt is csak hiszed, hogy az agyaink ekvivalensek? Azt éppenséggel tudom. Legalábbis az agyi CT és MRI képeink alapján. Pénz beszél. Ahogy az orvosod is. De miért vállalnád a kockázatot? Sóvárgásra, Nobel-díjra, vagy neved esetleg az elmét halhatatlansága céljából? Te nem ugyanezeket akarnád a helyemben? Na, a díjak csak fogják a port. Miből gondolod, hogy vállalnám a kísérletet? Te is inkább csak fognád a port. Első kollátusz kísérlet, azaz tesztsere. Résztvevők Berzegi Gyula és jó magam, Szabó Benyámin. Dobj a sírt fel. Kész. Parancsolj. Ha nem is döglünk meg, lehet, hogy egy darabig nem fogunk tudni majd rendesen járni, megbeszélni. Az agynak egy új test, új hangszálakkal, új vászszerkezettel, új súlyponttal, idegen terep. Akkor lehet, hogy mégiscsak itt döglünk meg. De legalább a rendőrség tudni fogja, hogy mi történt. Te jó ég! De ez most... Ez most én vagyok, vagy egy másolat? Ez az új test megszokása olyan, mint hogy egy... Várj, az az enyém. Ja? Gyere, tessék. Olyan, mint egy másik biciklire ülnél át. Ja. Éhes vagyok. Vagyis vagy.
Pedig ettem egy girosztálat, mielőtt érted mentem. Vagyis te ettél egy girosztálat. Tényleg, érzem a hagymát a számban. Ja. Hé, nézd! Jó, de figyelj. Mintha újra 40 lennék, és egy kicsit részeg. Pedig csak 32 vagy. Egy kicsit fáj itt a hasam felső része. Azt szerintem csak a girosztól fáj. De amíg megy a kamera, addig mondjuk már el a számokat. Igen. Fölírtunk. A magam testében 11.34-et. Így van. Igen? Én pedig a 2-3-5-5-öt. És most? Megnézzük az állapotunkat, stimuláljuk az idegeket, és hogyha minden rendben, akkor visszacserélünk. Add csak meg, miért. Jó, tessék, aztán később megismételjük a kísérletet hivatalos körülmények között. Ez a videó segítségre lesz majd. Egyébként, Igen? mi ez a hely? Tudja valaki, hogy itt vagyunk? Már csak ha valami baj történik. Ez egy régi fószer tárolója volt. Van valami, amit az elméleti fázis óta nem értek. Na? Miért akar valaki testet cserélni? Pláne idősebben. Hát nem kell tudnunk, hogy miért akar valaki cserélni. Fiatalok egymás között, mert tetszik egymás külseje, vagy neme. Anya a lányával, mert ki akarják próbálni egymás életét, a lehetőségek száma végtelen. Fiatalok, akik erőszakkal cserélnek, másik beleegyezése nélkül. Öregek, akik pénzért kihasználják a fiatalok testét. De miért vagy ennyire pesszimista? Csak realista vagyok. Ezt nem szabadíthatjuk a világra. Jobb, ha erről nem tud senki rajtunk kívül. Ez lehet a 21. század legnagyobb tudományos áttörés, és tartsuk titokban. Különben is az miért számít, hogy valaki kölcsönadja a testét pénzért? Az ő döntése, nem? És ha a fiatal meghal az öreg testben, akkor fizetsenek a családnak kártérítést, és mindenki éli tovább az életét? Én csak azt mondom, hogy egyelőre ne hozzuk nyilvánosságra a dolgot. Most még nem figyelnek minket közelről. De most mire akarsz ezzel célozni? Arra, hogy mindegy, hogy milyen névvel, vagy milyen testben hozzuk nyilvánosságra a szerkezetet. Ha egyáltalán nyilvánosságra hozzuk. Te most arról papolsz, hogy az emberek így vagy úgy visszaélnének a szerkezete, de ha te használod ki a fiatalokat a testükért, az rendben van? Ha te lennél halálos beteg, nem akarnál cserélni? Nem, maradnék halálos beteg, amíg a sors közben nem szól. És mi van az erőszaktevőkkel? A pedofilokkal? Mi lenne, ha az lenne a halálos ítéletük, hogy odaadják a testüket másnak? Például neked. De Istennek hiszed magad, hogy döntsél a élet és halál között? Azok éljenek, akik megérdemlik. Nem lenne jobb hely a Föld? És ez most a mi kezünkben van. Mi is tovább élhetnénk. Nem játszhatunk Istent! Én hiszek az emberi természetben és az ember alkotta szabályokban. Szerintem pedig mindenki a saját sorsának a kovácsa, és hogyha változtatni akarsz, tenned kell érte. Teszteljük az ízlelést. Mit szólsz? Rendben. Tavaly inzulinos cukorbeteg lettem. Gondolom ezt a doktor nem mondta. Meg tudod mutatni, hogy hogyan kell használni? Persze. Így leveszed a kupakot. Így. 5-ös. Húztad az inged. 5-re kell állítani. Jó. Feszítsd meg a bőrt. Szúrni fog. Jó?
Sajnálom, hogy így alakult. Te is ezt tennéd a helyembe. Ne félj, nem fog fájni. 15 perc múlva nem kap elég cukrot a véredből az agyad, és 2-3 órán belül leáll. Szépen el fogsz aludni. De úgysem mész sehova. Van időnk. Lássuk, mit akar az öreg lány. Prof, fekete fütyön ki a lakásából, de nem tudunk bemenni. Jöjjön nagyon gyorsan, mielőtt mindenki lakása leég. Igen. Igen, már is. Benjaminnal oda megyünk. Meglepetés! Hol a szünnetet? Kérem, Margaret, ha nem sikerül időben hazajutnunk, akkor küldök egy SMS-t és hívja fel ezzel az indiokkal. Meglepetés nyugdíjba vonulós bulit szervezni, magát is várjuk szeretettel. Jaj, maguk, milyen aranyosak, hogy ne bogaram, felhívom őt. Bár nem vagyok nagy színész. Jó volt újra látni Benjamin. Magát is. Mit tartott ennyi ideig? Föltartott valamit néni?
hasfájás nem igen fog elmúlni. Hasnyálmirigyákom van. Vagyis most már neked van. A hátralévő 2 hónapom immár a tiéd. Sajnálom, hogy így alakult. Te tetted ezt a helyemben.